5 dolog, ami számomra legvonzóbb egy nőben. Ha egy nőnek szép tartása van, számomra az nagyon vonzó, az magabiztosságot sugall, az olyan kecses tud lenni. Tudom, hogy sok férfi teli ezt egy magabiztos nő, de engem nem. Ha egy nő ápolt és igényes. Tudom, hogy ennek alapnak kéne lennie, mint hogy a férfiaknál is, de én annak gondolom magam, és ez tényleg ez nagyon fontos számomra, nem bírnék olyannal együtt lenni, aki mondjuk csak ilyen magázó viszonyban van a fogkeféjével. Ha egy nőnek pozitív a kisugárzása, a jókedvű, szeret mosolyogni, mosolygós, amúgy szerintem ez nagyon vonzó, ez meg nagyon aranyos dolog, főleg, hogyha még valakinek még aranyos a mosolya is mellé, mert akkor mindig azon leszek, hogy próbáljalak megnevettetni valahogy. Az, ha egy nő szenvedélyes, nem kattos, hanem csak egy kicsit ilyen tüzes, az nekem nagyon vonzó tud lenni. Nekem a szenvedély nagyon fontos, szerintem én mindenbe beleviszem, amiben csak tudom, akár a videózásba, vagy a sportba, mert szerintem csak így van értelme a dolgoknak, hogyha valamit csinálsz, csináld rendesen. Egy dolog van, amit biztos, hogy csak szenvedéllyel tudok csinálni, és az a sport. Ha egy nő gondoskodó. Nekem édesanyukám is olyan volt, hogy nagyon gondoskodott rólunk, és tényleg mindig lehetett rá számítani, ezért nekem ez nagyon fontos, és nagyon jó érzés tud lenni, akár egy szendvics formájában, ha ez megjelenik, akár csak a hátamat vakargatja, de a gondoskodás szerintem az egyik legszebb kifejezési módja annak, hogyha szeretünk valakit. És neked